Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok, és jöjjön egy kis Battlefield Hardline, olyan fura kimondani, nem Battlefield 5, bár Hardline. Rabló vagyok, a Heist című történetet játszok, és próbáljuk ellopni a szajrét. Helikopter jönnek le. Ez egy nyers videó lesz, csak hogy gyorsan lássátok, hogy nagyjából, hogy mit találhat. Amint láthatjátok, ez nagyjából elég alap a grafika, még. Csak ne lőjetek rám, jó? Nagyjából elég alap még a grafika, M16 féleséggel lövök. Még nem olyan szép, de attól függetlenül szép a játék, szóval nagyon... Mindenki, szóval úgy szép a játék, Los Angelesben játszódik, ugye, mint tudjátok, mostanra már sokan, és az annyit takar, hogy a város pontos mását csináltak meg ebből a szempontból. Ami amúgy tök jó, de egyre meg fog tanítani nagyon ez a Hardline, hogy nagyon-nagyon-nagyon kell vigyázni az ablakokkal, hogy honnan jönnek a golyók, mert ez meg fog tanulni. Tehát itt memorizálni kell majd a pályákat, azt látom, a játék maga ebből a szempontból, hogy városi és urbánusabb harckörnyezet lesz, ahogy nézem, akkor igen, alaposnak kell lenni épületeket tekintve, érdemes körbenézni mindig az épületeknél. És rabunk, rabolnánk, és hát a testém rabolnak, mert már elvitték a cuccot, hopp, visszajöttünk. Dögöljünk, fucker! igen, ez egy kicsit kellemetlen volt, na most onnan elhozni azt a lóvét az necces lesz. Amit látjátok, hogy jobb alsó sarak jelzi, hogy hol lőttek meg, és hogy milyen sebzést értem el, vagy és legalábbis jelzi, hogy merről felől kapom a golyókat, tehát ott mely testrésze lőttek meg. Na megint rossz helyen vagyok, hogy őszinte legyen. De azt hiszem, hogy fölmegyek. Legalábbis meg tudok fölmenni, és a fönti rendőröket kiszedni. Nagyon kempelnek. És erre maga a városi környezet, ez eléggé lehetőséget fog neki nyújtani. Az biztos. Ami hogy őszinte legyek, az a kemperek stílusi játékosoknak nagyon jó lesz. Dögölj meg végre, köszönöm szépen. Nem tudom, látszani fog az FPS számláló, játék közben van 100 körüli FPS-em. Bekapcsoltam a felfüzet, hogy lássam, hogy fut. Magát a játékot nem az SSD-re telepítettem, hanem a normális hardware-ra, viszonylag gyorsan betöltett, elég neki egy olyan fél perc. Nagyjából normális körülmények között, most ezt ellopjuk. Oké. Aha, értem. Tehát akkor itt most lesz egy bomba. És az most fel fog robbanni 40 másodpercben, és akkor el tudjuk lopni a szajrét, ha minden igaz. Tökéletesen Battlefield 4 irányítása van a játéknak egyelőre, az egérsebességtől kezdve alapfunkciókon keresztül minden Battlefield 4 nem volt nehéz hozzászokni. Ennek nagyon örülünk. Mi ez a 19 másodperc, nem baj? Ennyit. Persze, hogy kifogyok a lőszerből. Úristen, hát meghalok. Hát ez hihetetlen. 7 másodperc van, meg kiderül, mi történik. Én meg... Hoppá. Egy csípa. Tipikus csípa, hogy gyűlölöm. Aha, legalább ebben nem sérülök meg. Puhu. Elvitt. Mi ez, motor? Fel lehet rá? Juli motor, oké. Okay. Valaki adhat egy lőszer, de szerintem itt leszállok, és veszünk egy lőszer. Jó van, tesó, akkor menjünk, de hová? Megvan a hangulata a motorozgatásnak, csak egyedül vagyok, bakker. Hova tűnt a gyerek, leszállt? Úristen! No, őszintén leszek veletek. Egyelőre élvezem a játékot, hamarosan fogok feldolni több videót, és lesz egy ilyen őszinte kiértékelés, van természetesen véleményem, most főleg most így, hogy játszom, így aztán végképp. Móka. Aha, fölugrott a srácú izé a lóvéval hozzám, de nekem fegyver kell, tehát akármi történik, nekem itt most egy fegyver kell. És van egy ötletem. Kipróbáljuk a késelést, ha sikerül! Úristen. Tűz éget? Vajon? 4 életem maradt, nem baj, van izém. Ó, az igen. Mi a pöcs? Hát tátok? Fegyverarzenál KP, bot, nice. Ezt ki kell próbáljam. Gyerekek, ezt ki kell próbáljam. Oké.
addig megyünk, amit kipróbálunk. Persze a véget nem ér a játék, mert el kell lopni a cuccot. Valami ide kéne, hogy spónoljanak a rendőrök. Remélem szerzek valami fegyvert azért. De ez nagyon komoly. Full életpakkal kezdünk, nem kicsivel, ahogy néztem, remélem ezt megtartják. Aha, oké. És itt kísérik a cuccos. Az lóg a lóvé, nagyon komoly. Más is lenne. Oh. Hello. Töltözik az élet. Nem döntök, mit csinálni, srácok, csak tudni ezt nézni. És nincs itt se fegyver, hát beszarom. Ott a fegyver. Oké. Okay. Oh, UMP, hello. Közben megyünk a társakra. Hát, hogyha van. Majd nézzem, mindig újabb, oh, mi az Isten, checkpointok. Pont megyünk keresztül. Oh, a csipa, nem szerencsés. Nem szerencsés, nem akarok kiközölni a csipával. Látok, hogy őszinte legyen. Hú, hát valahol örülök is, hogy meghaltam, hogy állunk. Ó, oh, 6-1-17, hogy mit csinál az? Nagyon kis óvatosak voltunk, ahogy nézem. A oh, van itt jármű, motor, nem érdekel, gyalog megyek. Ó, oh, ez te munka, ezt én is kikartam volna próbálni. Semmi, ki lesz ez 64, jó. Nagyon komoly hangulatos egyébként így maga a... Nagyon komoly hangulatos, így a játék, hogy röpködnek a golyók meg minden, de így elsőre is játszva olyan érzésem van egy kicsit, mint hogyha a BF4 Siege of Shanghai-on tolnám, és az úgy elég olyan furcsa, hogy őszinte legyek. Oda találunk? Na jó volt, tesó, jövök veled. Ugye megpróbáljuk kivinni a pénzt, az egyik része már sikerült, most már csak a másik részérehez kéne odaérni. Senki nem lőjönek. Az igen. Kicsit fura még ez a motorhang. Összefele is. Fasz meg. Aha. Jó van. Szóval kicsit furcsa még ez a DLC, hogy egészen őszinte... DLC? Miről már? Olvasom, gyere meg. Motorhang. Kicsit olyan fura hangja van, mint hogyha nem az igazi lenne. És... Ahogy jártunk. Valószínűleg. Elloptuk a lóvét. Na, egész jó kör volt ahhoz képest, hogy első. Így aztán... elsőre ez volt így rövid videó, hogy lássátok, hogy mi az, hogy ti is, hogy érzékeljetek. Jól néz ki a játék, egészen szép. Még ahhoz képest, hogy nagyon bétában van, biztos, hogy ezt még fogják szépíteni. Muszáj nekik, mert hanem nagyon-nagyon rombán leégnének ezzel a Frostbite Engine-nel, ha csak így néz neki ez a játék. Nem mondom, hogy duskáltam az adrenalinban, miközben játszottam, de érdekes játékmód volt, és most minden esetre meg is kipróbálom a másik játékmódot, a Blood Money-t. Sziasztok!